Esküszöm, hogy rosszban sántikálok. Sziasztok! Szerettem volna elhozni a csatornámra egy másik Harry Potteres dobozt. Még márciusban ki is néztem egy nagyon népszerű csomagot, amit akkor meg is rendeltem, viszont a vírushelyzet miatt csak nemrégiben érkezett meg. A mai videóban ezt fogom kibontani, lássunk is hozzá! Ez az Accio doboza, amely szintén egy előfizetéses meglepetés doboz az Egyesült Államokból. A vásárlás során meg kellett adnom, hogy melyik házba tartozom, úgyhogy valószínűleg lesz benne valami ház specifikus dolog, illetve ha jól emlékszem, akkor a póló méretet is, úgyhogy feltehetőleg póló is lesz benne, bár ez annyira régen történt, hogy már nem igazán emlékszem rá. A doboz alapára $39,99 volt, plusz még a szállítási költség, ami $17,95. Ez azért jóval barátibb szerintem, mint a Wizarding Trunknak a doboza. 2 darab csomagot rendeltem tőlük, a márciusit és az áprilisit. Fogalmam sincs, hogy jelenleg melyiket tartom a kezemben, de feltételezem, hogy ez a márciusi csomag. Azért esett erre a választásom, mert jó összehasonlítási alapnak tűnt, hogy megnézzük, milyen az amerikai doboz az angol dobozokhoz képest. Az Accio egyébként az Invito varázsigének az eredeti megfelelője. Mivel a rendelés és a készhezvétel között 4,5 hónap telt el, ezért mondanom sem kell, hogy a szállítás egy kicsit körülményes volt. Erről és a fontosabb információkról mindjárt beszélek, de akit ez nem annyira izgat, az tekerjen a képernyő alján látható idősávhoz, ugyanis onnan kezdődik a konkrét kicsomagolás. Rendkívül fontos, hogy minden hó 15-én újul meg az előfizetésed, tehát mindegy, hogy 2 nappal előtte rendelted meg azt a havi dobozt, 15-én már le fogja vonni a kártyádról a következő havi doboznak az árát. Március 4-én vásároltam meg a dobozom, 8-án már fel is adták, csak hogy jött a vírushelyzet, és március 16-ától egészen július elejéig bizony a Miami kirendeltségen vesztegelt a dobozom. Az áprilisival rosszabbul jártam, mert az bizony 2 állomás között veszett el, és mivel folyamatosan néztem a tracking numbert és nem láttam változást, azt hittem, hogy elvesztek a dobozaim. Próbáltam a USPC oldalát is nézni, ugyanis azon keresztül jöttek a dobozok, de semmilyen információt nem találtam, hogy miért nem jön tovább. Volt ilyen tiltólista, hogy mely országokban nem szállítanak ki, de Magyarország nem szerepelt ott. És a slusszpoén az egészben az, hogy próbáltam felvenni a kapcsolatot a USPC-vel, de nem sikerült, mert ahhoz, hogy én benyújtsam az elveszett csomagok utáni panaszomat, ahhoz tracking number kellett, viszont nem fogadták el a tracking numberömet. Ekkor tartottunk olyan 3 hónapos csúszásnál, úgyhogy újra felvettem a kapcsolatot az Accióval, ugyanis 2 hónap után már írtam nekik egyszer egy levelet, és most azt mondták, hogy benyújtják helyettem az igénylőlapot, és ha kapnak választ, akkor jelentkeznek. Én nem tudom, mi történt, mert 1 héttel később hirtelenjében mind a 2 csomag Magyarországon volt. Lehet, hogy csak egy kicsit rútosni kellett őket. Nekem mindegy, de a lényeg az, hogy július elején végre Magyarországon volt a csomagom, amikor is jött a következő akadály, ugyanis mind a 2-t megfogták a vámon. Na már most, hogy vámoltatsz el egy olyan csomagot, aminek nem tudod a pontos tartalmát? Rendkívül egyszerűen a posta által küldött formanyomtatványt ki kellett tölteni az alábbiak szerint. Ugye megvan adva a neved, a címed, be kell írnod a telefonszámodat, az e-mail címedet. Most jön neheze, ugyanis kéri, hogy add meg a küldeménynek a pontos magyar nevét. Én itt azt írtam be, hogy meglepetés doboz, az áru mennyiségét, 1 darab, hiszen mind a 2 csomaghoz külön-külön küldtek vámpapírt, vámkezelési papírt, úgyhogy külön-külön 1 darab csomagnak számított. Kérték az áru egyedi értékét is, idején a doboznak az alapárát írtam be, az áruk összértékéhez pedig a doboznak a tényleges árát a szállítási költséggel együtt. Lentebb pedig a szállítási költséget kérte, oda beírtam szintén az USA dolláros szállítási költséget, és csatolni kellett emellé még dokumentumokat, amit a tájékoztatóban írt le, hogy pontosan melyikeket csatoljam, mert ez attól is függött, hogy melyik vámkezelési eljárást választom, és van egy megjegyzés. A megjegyzés az egyik legfontosabb. Ebbe én azt írtam bele, hogy a doboz pontos tartalmát nem ismerem, 5-6 tárgy, zárójelbe füzet, matrica bögre, ... lehet benne.
Szerintem ez egy jó megfogalmazás, már csak azért is, mert átment a vámon, úgyhogy ha ti is Amerikából rendeltek meglepetésdobozt, amit megfog a vám, akkor ezt nyugodtan beírhatjátok. Ezen felül még nyilatkoznod kell arról, hogy milyen vámkezelési megoldást választasz. Itt minden esetben a postai vámkezelést kell megjelölni, legalábbis én így tettem, és hogyha ezt teszitek, ugye ez az A betű, ott azon belül is vannak még opciók, rendelt küldemény, ajándékküldemény, nappali tagozatos tanuló-hallgatók részére érkezett küldemény, stb. Ugye rendelt küldemény, nem kell szerintem kifejtenem, hogy miért, szintén ezt is be kell pipálni, és akkor ezután kell elolvasni ezt a tájékoztatót, hogyha te azt pipáltad be, hogy postai vámkezeléssel fogod kérni, tehát megbízod a postát, hogy ő ezt az eljárást elintézze, és neked ne legyen semmi dolgod azon kívül, hogy kitöltötted ezt a papírt, és azt is pipáltad be, hogy rendelt küldemény, akkor ezen esetben milyen dokumentumokat kell még csatolni. Számla és vagy PayPal igazolás és vagy rendelési visszaigazolás, például eBay. Én biztosra akartam menni, úgyhogy becsatoltam az Akio által elküldött vásárlásról szóló visszaigazolást, a PayPal visszaigazolást, ugyanis PayPalon keresztül fizettem ezt a dobozt, és azt a visszaigazolást, amikor feladták a csomagomat. A csatolt dokumentumokhoz odaírtam, hogy mindezt csatolom, ezt követően alul alá kellett írni, és meg kellett adnom a személyi igazolványom számát, és ezután be kellett szkennelnem ennek a kitöltött dokumentumnak mind a két oldalát, mivel e-mailben kellett visszaírni nekik és megbízni őket. Hozzácsatoltam azoknak a dokumentumoknak a fényképes változatát, amiket feltüntettem ebben a leírásban, írtam egy rövid levelet, és aztán ezeket így mind együtt elküldtem elektronikusan a postának. Természetesen a megadott e-mail címre, ami itt a levélben szerepelt. Fontos elmondani még, hogy ennek az eljárásnak így, mivel a postát bíztam meg, volt egyszer egy 3500 forintos vámkezelési díja, amit ugye akkor kellett kifizetni, amikor megkaptam a dobozt, plusz ezen felül volt még magának a vámeljárásnak egy díja, az pedig 4788 forintba került. És természetesen a másik doboznál ugyanezt az összeget ki kellett fizetnem. Ezt a vámeljárásos levelet július 8-án kaptam meg, de mivel nyaraltam, ezért csak később jutottam hozzá, úgyhogy július 20-án bíztam meg őket, hogy intézzék helyettem, és végül július 27-én vagy 8-án kaptam meg a dobozokat végül. Szóval számítani kell arra, hogy ha az Egyesült Államokból rendelsz valamit, akkor bizony lesznek pluszköltségei. És most már azt is értitek, hogy ezen a dobozon miért van ennyi fajta papír. Most nem tudok annyira részletesen beszélni arról, hogy hogy néz ki a doboz, mert mindent ráragasztottak, aminek amúgy nem kellene itt lennie. De azt el tudom mondani, hogy az oldalán olvasható ugye a társaságnak a neve, ezen az oldalon itt van a Facebookos és az Instagramos elérhetőségük, varázslat, küldemény. Azért itt is figyeltek arra, hogy igényesen meg legyen tervezve a doboz. Ez is lényegében egy hatalmas nagy celluxal van leragasztva. Úgy látszik, az amerikaiak nem szeretnek csomagolni, és bátrak, és feladják így a dobozt. Hú, én magam is elfáradtam, úgyhogy most már tényleg nyissuk ki ezt a dobozt. Itt a pillanat, amire majdnem 5 hónapot vártam. Fekete papír. Titokzatos, nagyon titokzatos. Ez egy tesztrálós póló, nagyon puha anyagból van maga a póló, szürke alapon van rajta, a fehér-fekete minta, egy tesztrálfejet látunk alul 2 rózsával, és körülötte pedig azt olvashatjuk, hogy They're quite gentle, really. Nagyon szeretem a tesztrálokat, úgyhogy ez egy nagyon jó találat. A hátulján pedig az Akio-nak a logóját látjuk. A következő termék az egy kitűző, Rocksport és Bagoly Berti féle mindenízű drazsét látunk rajta, Akio tervezés, de még a hátulja is nagyon szép, mert a Bagoly Berti féle mindenízű drazsék dobozának piros és fehér csíkos dizájnját
idézi. Maga a kastély a szürke színű, és a drazsé meg a tűzijáték az, ami egyedül színes rajta. Oké, ez nem tudom, hogy mi lehet, de már tudom. Zacskó. Ez egy lumoszos tetoválás. Van hozzá papírtörlős, nedves dolog, és ez pedig leírja, hogy hogyan kell felragasztani magunkra. Lumosz csak fordítva van, mert ide kell majd ráraknom, és így felragasztani. De ezt majd később fogom megtenni. Van itt még egy ilyen fa. Hát szerintem ez egy ilyen könyvjelzőszerű dolog, és a sötét jegy van rajta, kicsit áttervezve, de egyébként elég jó. Itt van a koponya, a koponyának az egyik szeméből kijön egy kígyó, a másik szemében van egy rózsa, a fogsora, a nyelve jön ki, szintén ilyen rózsaminták vannak, és középen olvashatjuk azt, hogy Mors Mordre, vagyis a sötét jegy. Nagyon jó, mert hogyha nem elég messziről nézed, vagy nagyon rá vagy fókuszálva valamire, akkor például nem látod a koponyát rajta. Nem lehet, hogy csak a kígyót meg a rózsát veszed észre. Ötletes. A következő és egyben utolsó tárgy, az pedig egy lunalábgódot ábrázoló rajz. Nagyon színes, és minden rajta van végül is, ami Lunát jellemzi. Szemüveg, a hírverő, szőke haj, rózsaszín ruha, szép ecsetvonások, nincs már más a dobozban, ez a leírás, hogy mi mindent tartalmazott, és ezt most gyorsan lecsekkoljuk, hogy nem veszett el semmi a szállítás közben. Az Akiónak az a különlegessége, hogy ezt a leírást úgy készítette el, minthogyha a reggeli próféta egy száma lenne. Kiderül, hogy ennek a doboznak a témája az ink volt, tinta. Oké. Megtudhatjuk, hogy minden vegán és erőszakmentes benne. A másik különlegessége pedig, hogy feltünteti a termékeinek a pontos értékét. Azt hittem, jobb cuccok lesznek benne. Lényegében 5 darab termék volt ebben a dobozban. Eddig bármi más rendeltem, sokkal több cucc volt benne. Ha kedvenc terméket kell választani, akkor az a tetoválás, mert nagyon szeretem ezeket a Harry Potteres időszakos tetoválásokat, amit tényleg csak egy vízzel fel lehet rakni, és ott van néhány napig. A póló is nagyon tetszik, meg a minden ízű drazsés kitűző. És lényegében felsoroltam a fél dobozt. Most, hogy így kibontottam, nem igazán bánom, hogy leiratkoztam az ő szolgáltatásukról. Köszönöm, hogy velem tartottatok, az Akióról szóló információkat megtaláljátok lent a videó alatti leírásban. Ha gondoljátok, írjatok kommentet, vagy esetleg legyetek a patronusaim, erről is bővebb információt lent a videó alatti leírásban találtok. Ha pedig tetszett a videóm, iratkozzatok fel a csatornámra és kattintsatok a harangra. Én Moresz voltam, remélem legközelebb is találkozunk. Addig is, a csí letudva!